Csodás századok után azt mondani, hogy egy ekkora csapatra van szükség csak azért, hogy még egyszer idézőjelbe kitakarítsuk ezt az örökséget, szerintem megint azt jelenti, hogy a mi Szent Mihály templomunk jelzésszerű, mint attitűd, mint hozzáállás kérdése, és ennek a kiállításnak ez a fantasztikus szerepe, hogy megmutassa, hogy ezeket az értékeket mennyire komolyan kell venni, és mennyire szakértői szempontból is megmutatni azt, hogy a régi az maradandó, és az a régi mindannyiunknak érték. Kemény munkás éveket láthatunk itt képekben, melyek során évszázadok megélt hitéből született, befektetett áldozathozatala és abból katedrálisra növő csodája sosem volt szépségében megújult. Ez a mi Szent Mihály templomunk. Reméljük, hogy az a jel, ami kívülről fémjelzi a várost, mint 80 méteres torony, belül megmutatja majd azt a kiállítást, ami a mi Szent Mihály templomunk, a mi városunk, a mi régiónknak a fejlődését be fogja tudni mutatni olyan szinten, ahogy azt most elvárják a kulturalizált Európában. Ezek a napok, ez az óra hálájé és köszöneté mindazoknak és mindazokért, akik által ma így a miénk a Szent Mihály templom. E kiállítás hirdesse gazdagságunk és örömünk mellett azt is, köszönet mindenért.